Most folytassuk egy másik művészeti ág jeles képviselőjével. Nem mindenkinek adatik meg az anyanyelv elsajátítása, de vannak, akikben olyan erős az akarat, a vonzódás, hogy akár a dalokon keresztül is megtanulja azt. Így volt ezzel Bozai Zina népdalénekes is, aki San Franciscóban látta meg a napvilágot, zeneszerzésből szerzett diplomát, és szinte megszállottan keresi, kutatja azokat a lehetőségeket, ahol átadhatja a magyar népdal kincseit. Szeretettel köszöntöm itt nálunk. Pár hónapja még arról számoltunk be, hogy együttesével, a Vadalmával lemez bemutató koncert körútra indult Erdélybe és ide az anyaországba, most azonban egy népdalkurzusba kezdett a Hagyományok Házában. Kikhez szól ez a kurzus? Hát angolul beszélők számára van ez a kurzus, hogy egy elérhető kapuja legyen a magyar népzenéhez. Angolul tanulnak magyar népdalokat? Na most akkor ezt hogy kell elképzelnünk? Hogy így figyelünk, hogy benne van a magyar kiejtés, ugye autentikus népdalok tanítása eredeti felvételekből, van a nyomtatott szöveg, ami nagyon segít nekik, és akkor adom is nekik háttérinformáció gazdagabban, hogy nem csak honnan való, hanem több a magyar nyelvterületről, még a szokásokról, falusi életről, még minden, és akkor magyarázom is a többi lehetőségekről itt Budapesten, például a Fonó, ugye zeneház, meg a Hagyományok Háza, más kurzusok, az Óbudi Népzeneiskola, más ilyen táborok, kurzusok, koncerthelyek, szóval egy hidat képez ez a kurzus is. Kik érdeklődnek egy ilyen kurzus után? Hát nagyon sokan jöttek, az most az első 2 alkalomban, több mint 15-en voltak, és mindenféle országból jöttek, mind 5 kontinens. Például itt Európából, Franciaországból, Hollandia, Svájc, Németország, Cseh, és a többi világ, Japánból, Dél-Afrikából, Brazíliából, Mexikóból, Kanadából, USA-ból, szóval sok helyről, Szíriából is. Zina a San Franciscói népdalkört vezeti, hozta létre, és 2010 óta heti szinten népdalkurzusokat is tart, workshopokon, fesztiválokon vesznek részt. Honnan ez a megszállottság, ez a vonzódás a magyar kultúra irányába? Hát én is kerestem, amikor San Franciscóban laktam, egy olyan ember, akitől tanulhatom ezeket a dalokat, és mivel nem találtam, visszajöttem, hogy itt tanulhassam ezeket. Azért akkor indítottam ezt a népdalkör, hogy legyen egy lehetőség ott kint tanulni ezeket. Otthon a családban milyen nyelven beszéltek? Angolul. Angolul? És nem onnan van ez a lüktetés, ez a vonzódás? Nem, inkább a zene, ami idehozott engem. És hogy lehet San Franciscóban úgy a magyar népdalt keresni, kutatni, hogy azt át tudja adni másoknak is? Hát itt tanultam, itt gyűjtöttem vagy a faluban, vagy az archívumból az eredeti felvételek, és akkor ezek visszahozom Amerikába. Egy végzett zeneszerző számára mi az igazi kihívás őseink dalait tekintve? Kihívás? Hát nekem, ami érdekes, azok, ami bonyolultabb, vagy tele van díszítésekkel, vagy érdekes skálak, aszimmetrik ritmusok, meg ezek, azok nagyon érdekel nekem. Tehát az érdekesebb nekem, mint mondjuk az új stílusú, vagy egyszerűbb dalok. Alkotótársaid a Vadalma zenekarban nem magyar származásúak. Őket mi az, ami motiválja a magyar népdalok tekintetében? Mutattam nekik eredeti felvételek, és milyen gyönyörű és tele a magyar népzene olyan érdekes dolgokkal. Az ő kultúrájukban létezik hasonló? Ők kaliforniaiak, és nagyon sok stíluszenét játszanak. És milyen hangszere játszanak ők? Hegedű és cselló. Az ottani, a San Franciscói, kaliforniai workshopok, fesztiválok fellépése kapcsán mi az, ami visszajelzés érkezik a közönség soraiból önök felé? Általában nagyon hálásak az emberek, hogy létezik egy olyan lehetőség, és az is volt a reakció itt a Hagyományok Házában, hogy régóta kerestek. Ők egy olyan lehetőség, akartak tanulni a magyar kultúráról és a népzenéről, és hogy végre van hova menni. Önnek 2 kisgyermeke van, mi otthon az anyanyelv, milyen nyelven beszélnek? Hát most, hogy itt vagyunk Magyarországon, angolul beszélünk otthon, hogy tartunk mindkettő. Most itt van Magyarországon, az mit jelent? Itt is marad? Hát reméljünk, igen, de addig Kaliforniában laktunk, és akkor persze figyeltem, hogy a magyar adom tovább a lányainknak. És ott Kaliforniában kiviszi most a népdalkört? Senki, sajnos csak visszamegyek párszor havente, és akkor tartom workshopot. Meddig tart ez a Budapesten tartandó kurzus?
Ez egy 6 hetes kurzus, és persze reméljünk, hogy rendszeressé válik az a És mi lesz ennek a végeredménye? Lesz valami közös koncert? Reméljünk, igen, hogy lesz valami kis bemutató egy táncházban. Remélem az 5 kontinenst is meghívják, úgyhogy mi is ott leszünk Persze. akkor, jó? Köszönöm szépen a beszélgetést. Szívesen.